Sziasztok srácok! Hát amint láthatjátok, nem az 500-as Honda van alattam, hanem helyette egy elég érdekes és különleges szerzemény, méghozzá egy Peugeot PM03-as, azaz egy 300-as Peugeot motorkerékpár. Hát én se hittem volna, hogy ilyen létezik, de amit látjátok, itt van valid, valós, nem is tudom hol mutassak Peugeot jelet hirtelen, de tele van Peugeot emblémával, de mindjárt körbejárjuk és megnézzük, hogy mik a specifikációi ennek a szépségnek. Azért, ahogy látjátok, egész jól megy, és szép hangja van. Főleg olyan 5000-es tartománytól indul meg, 7000-től pedig egyenesen húz, de amit látjátok a műszerfalon, ott a 7-8-9 ezer az nagyobb is, jobban ki van emelve, tehát onnan aztán végképp megindul. Nagyon kis, könnyű, aranyos, kis pici motor, mint látjátok, teljesen lehet vele stabilan menni. Úgyhogy egy szuper kis gép. És őt egyenesen Egerből hoztam le, hát az út az kegyetlen hosszú volt, ráadásul rohadt meleg is volt aznap. Hát eléggé végighisztisztem. Az odaút az még oké, de a visszaút az kegyetlen volt. Már egyrészt ugye nem volt navigációm, másrészt pedig már rohadt fáradt voltam, tehát egy jó 8 órás út volt oda-vissza, és hiába álltam meg pihenni, egyszerűen iszonyat meleg volt. Na de térjünk rá a motorra. Peugeot PM03, azt hiszem, hogy tavaly lengették be, vagy már lehet, hogy tavaly volt belőle modell, viszont végképp idén indult meg, főleg a 300-as, ugyanis előtte 125-ös gyártottak, illetve inkább robogókra vannak kihegyezve, ahogy láttam. Szóval mondhatni, ez az első komolyabb, nagyobb motorjuk. Bár van még ugye egy 400-as robogó, ami 3 kerekű, meg mindenféle jóság van benne. Egyszer azt is szívesen kipróbálnám majd, de maradjunk annyiban, hogy azért Eger nincs messze, nincs közel, de igen. Ő is egyébként egy egyhengeres kis méregzsák, és iszonyatosan tud menni, oda tud harapni egyesen 7000-nél. Nagyon komoly kis gép, a design az pedig teljesen egyedi, mármint itt ez alatt azt értem, hogy egyetlen egy motorkerékpárnál se láttam ezt a kinézetet. A legjobban egy Zero SR-re hasonlít, így távolról, meg oldalról, viszont az üléspozíció, a műszerfal, szinte a kezelő gombok pedig úgy 90%-ban egy KTM Duke-ra emlékeztetnek. Egyszer volt szerencsém kipróbálni az ismerősömnek a 390-es Duke-ját. Erre emlékeztetetek is, még jó pár éve volt, amikor a Kiwi RKF-et teszteltem. Az is hasonló kaptafa volt. Úgyhogy inkább erre a 3 motorra tudnám legjobban belőni magát, így az üléspozíciót és a műszerfalat. Hát itt megállunk, aztán nem hiszem, hogy bárkit zavarnánk. Tudunk nyugisan beszélni. Addig leállítom nektek. Előcuccolok. És utána körbe nyalogatjuk. De amit látjátok, ez egy valid Peugeot. Ott van rajta az oroszlán, PM03, illetve hát még hátul is van rajta embléma. Itt is van rajta egy Peugeot embléma, meg még itt is Peugeot, úgyhogy mindenhol Peugeot, még a blokkon is Peugeot van. Na, lássuk, hogy mit tud. Szóval akkor menjünk először végig így kívülről befelé. A külseje, az ugye, mint mondtam, nekem a Zero SR-re hasonlít, de
Egyébként a maga a fejrészt, azt sehova nem tudnám tenni, meg igazából úgy az oldalrészt sem, mert teljesen egyedi egyébként. Tehát ez a Peugeot-nak a saját dizájna, és szerintem tök jó, hogy nem egy átlagos, mit tudom én, CBR vagy CBF, hanem egy teljesen egyedi dizájnt kapunk. Úgyhogy ez egy pluszpont. Úgyhogy én tényleg keresgéltem nagyon sok hasonló motort, egyedül a Zero SR volt, ami nagyon hasonlított rá, illetve még talán szemből a CB300F, de maga a fejrész az teljesen egyedi. Kicsit KTM-es, de mégse. A vázra pedig áttérve hagyományos acélcsővázas gép, úgyhogy nem ez a kikönnyített alus dolog, bár az viszonylag ritka, tehát az inkább versenymotoroknál van. Általában ez az acélváz, ami elterjedt, úgyhogy teljesen jól össze van rakva, mint látjátok. A villák azok nagyon tetszenek, ők 41 mm-es, mindjárt sugok is, Force villák, még nem hallottam ezt a márkát, de annyira nem lehet rossz, ugye legtöbben a Showa-t ismerik, de rengeteg alternatíva van. Mivel ugye francia gyártmány, Force névből adódóan, vagy francia, vagy valami német dolog lehet ez. Úgyhogy ők 41 mm-es aranyozott, fordított Force villák, szerintem baromi jól néz ki vele a motor, nagyon jó a kiállása. Hátul pedig egy ilyen hagyományos rugótagunk van. Itt is van, és 166 mm-es rugóútja van. Én azt mondom, hogy ezek a lengéscsillapítások elől-hátul elegek városi közlekedésre, de majd kitérünk még a részletekre. Nyilván nem ezzel kell transzfogarasra menni, vagy szétbombázott kátyús utakon menni, ami sajnos a Magyarországon elég sok van, de helytállnak az utakon. A gumikra kitérve, Continental gumik vannak rajta, elől egy 17 szoros 110/70-es gumival érkezik, tök jó ilyen versenycsíkkal egyébként, vagy ezzel a fehér-piros dizájnnal, illetve alufelni. Hátul pedig egy 150/60-as Continental gumi van, ami ugyancsak 17 szoros. Nyilván ABS van rajta, ugyanis ez már, hát azt hiszem, hogy 10 éve kötelező itt az EU-ban, most így hirtelen nem találom, lehet, hogy igen, itt lesz. Erről az oldalról itt van rajta az ABS, hátul egyébként a féktárcsája az egy 240 mm-es, egy tárcsás, hátul pedig valamiért ez oldalon van, ugyancsak itt az ABS, az pedig egy nagyobb, ő egy 280 mm-es. Én azt mondom, hogy teljesen jó a fék, jól fog, elég erre a motorra. Majd nyilván csinálunk egy 0-ról 100 tesztet, illetve egy HH által ismertetett 100-ról 0 tesztet, vagy legalábbis egy hasonló vészfékezés tesztet, hogy mennyire áll helyt az ABS, meg így össze tudjuk hasonlítani a gyorsulást a 300-as CBR-emmel, meg azért megnézzük, hogy az 500-asommal hova esik így szintben. Mint említettem, ugye a blokkja az egy egyhengeres blokk, 292,4 köbcentiméter, ha jól rémlik, és ebből adódóan 29,2 lóerő, ami nem túl sok, de tehát egy 300-as motorról beszélünk, mint mondtam, szerintem teljesen reális, elég városban, tehát a CBR-em se volt jóval erősebb. Annyit megtudtam ugye, hogy nyilván a Peugeot nem fog motorblokkot gyártatni bele, úgyhogy ez egy kínai blokk, ami benne van, szóval nagyon több adatot nem tudok róla mondani, viszont nyilván mivel Peugeot márka, tehát itt ne arra gondoljatok, hogy ez egy vises 300 000 forintos motor, megvan az ára neki, és ebből adódóan azért nyilván ügyeltek a minőségre és a biztonságra, úgyhogy a Kiwiek is és a Benellik is teljesen helytállnak, és teljesen jó a blokkjuk, nincs velük semmi probléma. Ez is egy kínai blokk, szerintem nincs vele semmi gond, illetve, mint mondtam ugye ezt a kínai dolgot, tehát szinte már minden Kínában van, tehát a Hondámnak is valószínűleg az 50-60% a kínai, de lehet, hogy még több. Úgyhogy ebben semmi meglepő nincsen. Az viszont feltűnt, hogy KTM-es betegségben szenved, tehát szinte mindig megy a hűtőventilátor rajta ebben a meleg időben, ami nem gond, tehát inkább menjen, mint hogy felforjon a blokk.
Ezt főleg akkor vettem észre, amikor egyébként megállok. Tehát például menet közben semmi, megállok, és 5-10 másodperc után egyből felkapcsolt a hűtőventilátor. Szerintem ebben semmi rossz nincs, ezt a KTM-eknél már egyébként megszokható volt. A dizájnra még kitérve, ugye az ülésen is egy Peugeot felirat van, illetve, mint mondtam, hátul is egy ilyen embléma, meg ezek a karom dizájnok vannak a lámpánál. Az irányjelzőre is majd mindjárt kitérünk. Még a tank, ami említésre méltó, ugye ez a kis felnyílós, elforgatós, egyszerűen kinyílik, de ezt mindjárt meg is mutatjuk. Nem telik semmibe. Ennyi, amit látjátok, csurig van. Gondoskodtam róla, hogy tele legyen. És ugyancsak visszanyomjuk. Puff. Ki, és ennyi. A kulcsa, mint láthattátok, nem azért hajlik el, mert szar lenne, hanem neki van ez a dizájnja. Kivélyeknél volt az, hogy összecsukható volt és kinyitható, ő pedig valamiért ilyen eldönthető. Ami annyiból jó például, tehát hogyha zavarna a kulcs, akkor így el tudom fordítani, és így abszolút nem takarja ki a műszerfalat, amit egyébként nem takar ki így se. Még így az utolsó műszaki adatokra kitérve, 165 kg, az én CBR-em is ennyi volt, ahogy néztem, a legtöbb 300-as motorkerékpár ilyen súlyban van, úgyhogy teljesen beillik a sorba. Ami még tetszik, hogy jön egy gyári USB töltő, 5 volt 2 amperes, amint látjátok. Nyilván már nagyon sok telefonon USB-C és egyéb csoda van, amivel nem lehet használni, de hát léteznek átalakítók, meg tök jó, bármit tudsz rajta tölteni, akár ugye powerbanknak is lehet használni, hogyha nagyon szar helyzetben lennél. Még gyors átrágjuk magunkat akkor az egérmozin. Azt mondja, ilyen a bekapcsolása. Egy nagyon szép Peugeot felirat, dizájnos, ugye a műszerfal egység végig megy mindenen, és puff, innentől kész. Itt bal oldalon látjuk az üzemanyagszintet, jobb oldalon a hőmérsékletet, amit látjátok, 2-esen van, tehát viszonylag be van melegedve. Azt vettem észre, hogy egyébként 3-asra ritkán megy fel, tehát általában ezen a 2-esen szokott maradni, úgyhogy elég jó a hűtése, mondhatjuk így is. Bal felül egy órát láthatunk, jobb felül pedig az akkumulátor töltöttségi szintjét, ami megint szerintem egy tök jó funkció, ugyanis így nyomon tudjátok követni, hogy mennyire öregszik az aksi. Ez egyébként menet közben 14,2 voltra fel szokott menni. Jobb alul láthattok egy összes kilométert, amit látjátok 1318 van benne, én olyan 1100 körül vettem át, úgyhogy már 218-at beletekertem. Itt pedig bal oldalon egy trip látható, tehát a megtett kilométert jelzi az utolsó rezetelés óta. Én amikor tankoltam, lerezeteltem, és akkor így meg akarom nézni, hogy mennyi a fogyasztása, amit még nem is mondtam. 12 literes a tankja, elvileg olyan 2,83 liter átlagfogyasztással van. Én azt néztem, hogy ez a 3 liter olyan reálisnak tűnik, majd ez teszt végére úgy is kiderül. Most jobbal ugye van egy ilyen olajlámpa, a check engine lámpa, ez ugye ahogy beindítjuk eltűnik, illetve egy ABS jel látható alul. Ez megint csak eltűnik, ahogy elérjük a 10 km/h-t, ez a modern motoroknál mostanában így szokott egyébként lenni. Be is indítom, mert így kicsit világosabb a kijelző, illetve itt láthattok rajta egy fényérzékelőt, tehát hogy este ne bassza ki a szemeteket. Ugye, ha ezt most letakarom, tehát hogy elvileg sötét van, akkor hamarosan hozzááll a kijelző, és egy picit sötétedni fog. A few moments later. Vagy nem. Na mindegy. És akkor, amit látjátok, már 14,1 volton van az aksi. Amit még szeretnék mutatni nektek, egyrészt ugye van rajta kürt, ami elég hangos. Ugye E5-ös, E10-es üzemanyag tankolható bele. A másik, ami baromira tetszik, az a fényszórója. Tehát ez a 3 karom, ez a monsteres cucc, ez baromi jól néz ki. És egyébként ez csak a menetfény, mert van rajta 3 fényszóró opció is. Tehát van ez a menetfény, van rajta egy tompított fény, meg van rajta még ugye a távolsági fényszóró. Ezeket így külön kell kapcsolgatni. Így világít ugye a fenti, meg az alsó is. Ez a hagyományos tompított. Tehát ajánlott egyébként így közlekedni vele, így biztos észrevesznek, viszont így meg menőbb. Úgyhogy van ez, és utána pedig, ha ezt bekapcsoljuk, ez pedig a távolságia.
amit mondtam nektek, nagyon szép ilyen futófényes az irányjelzője elől, hátul pedig itt van, szépen villog, nagyon szépen látszódik egyébként itt is a féklámpánk, pontosabban a hátsó lámpánk, ami fékezéskor azért szép fényt ad. Egy rendszámtábla, ami nem tetszik nekem itt a rendszámtáblánál, az ez a megvilágítás. Szerintem lehetett volna egy picit finomabbra venni a dizájnt, ez nekem egy kicsit bumszli, így sikerült. A kipufogó hangja egyébként nagyon szépen szól így gyárilag, illetve jó hangja is van, ugye egy kicsit megbőgetjük. Imádom, tehát ez az egy henger, hogy egyből pörög, iszonyat jó. Még amint halljátok, egy kicsit pukkog is, pedig gyári, úgyhogy baromi jó. Meg ami nagyon tetszett még a motornál, a KTM-eknél ugye a Motorex van általában felrakva, mint fő olaj hozzávaló, itt pedig a Motul. Tehát a Motullal azért nem lehet mellé nyúlni, úgyhogy ez megint csak egy tök jó dolog, annak ellenére, hogy francia-kínai dolog. Mondjuk, ha belegondolunk, a Motul az francia olaj, úgyhogy van logika mögötte. Van egy elakadási jelzőnk, ezt így el kell pöccinteni, és akkor ugye mindkét irányjelző fut, amit halljátok, egyébként már beindult a ventilátor, úgyhogy mint mondtam, egész hamar be szokott indulni, és akkor hátul pedig villog. Ezt ide ki. Nyilván egy vészleállítónk van rajta, ugye itt van fénykürtünk. Ez teljesen jól működik. És maradt akkor az egérmozi. Megnyomjuk ugye az Entert, és akkor itt a Select-tel tudunk így végigmenni mindenféle dolgon. Van például egy ilyen Maintenance, ahol ilyen hibakódos valamik vannak, itt nagyon nincs semmi, van egy verzió, hát itt gondolom leírja, hogy milyen verzió fut rajta. Akkor az Exit-tel kilépünk, van a Trip, ugye itt a Trip 1, Trip 2, ezeket ugye le lehet resetelni, ez most nem nyúlnék, van egy Clock, itt ugye az órát lehet beállítani. Units, itt ugye metrikus vagy imperial, tehát hogy most kilométer per óra vagy mérföld per óra, ez nyilván metrikus marad. Van Phone, ami itt jelzi a telefont, mert egyébként össze lehet kapcsolni Bluetooth-szal a motort egy applikáción keresztül, de ezt hagyjuk is. Leállítom nektek addig, hogy ne zavarjon. Vannak nyelvek, nyilván francia, angol, az angollal kielégszünk. Van egy display, na én így kaptam, ezt gyorsan mutatom nektek, így kaptam, ez a hagyományos, ilyen kékes a design, de köcsög voltam és átraktam pirosra. Őszintén szóval nekem jobban tetszik, meg így, hogy ez a pirosas design van a motoron, szerintem jobban áll neki. Úgyhogy én erre átraktam. Itt a Bluetooth, ezt ki be tudjuk kapcsolni, most be van kapcsolva. Erre mindjárt ki is térek. És ezeket pedig néztük. És Exit-tel kilépünk. Na most a Bluetooth botrány. Tehát van a My Peugeot app hozzá. Ezt mondta nekem a tulajdonos is, amikor megkaptam a motort, hogy a My Peugeot appal össze lehet párosítani, meg kell adni a 17 karakterű alvásszámot, és akkor ez alapján bekerül a rendszerbe. Ez nem működött. Volt egy olyan app is, hogy Peugeot Motorcycles, azt is letöltöttem, ott elvileg magát a Bluetooth-t kéne párosítani. Szerintem 20-szor próbáltam, elbasztam a tegnap estét vele, és nem sikerült. Az egyetlen egy dolog, ami sikerült, az a hagyományos Bluetooth párosítás telefonnal, ami igazából sokra nem elég. Szomorú is vagyok emiatt, ugyanis a My Peugeot app egyébként egy tök jó dolog lenne, tehát mutatja azt, hogy mikor volt szervizelve, hogy áll az olajcsere, tudod vezetni a dolgokat, úgyhogy szerintem egy tök jó dolog volt, meg nyilván ugye hibás kijelzett, így viszont, hogy csak, tehát hogy az nem működik, és csak a Bluetooth tudjuk rákapcsolni, így egyedül azt látjuk, hogy kihív minket. QJ9169 egyébként az. Igen, hozzáférés, és látjátok, hogy be is pirosodott, úgyhogy érzékeli, hogy összepárosodott.
Úgyhogy ezt a hívás funkciót pedig mindjárt bemutatom nektek, hogy hogy is működik. Egyébként nagyon egyszerű, tehát hogyha hívnak, akkor, amit látjátok, hív párom, és akkor itt kijelzi a számot. Ennyi egyébként, hogy például nevet nem ír hozzá, meg semmi. És ennyi. Tehát ennyit tudunk a Bluetooth-szal most elérni. Azt mondom, hogy ezért kár meríteni a telefonunkat. Na de szerintem eleget beszéltem itt a dolgokról, most már akkor ideje kipróbálni, úgymond, hogy mit is tud a kicsike. Na, induljunk meg. Egyébként a kijelzőnek ezt a sötétedés világosodását nem teljesen jól követi le, tehát most például úgy alig ha látom, tehát volt már ettől világosabb is, és ezt a fényérzékelőjét hiába takargatom, nem akar annyira reagálni sokszor. A KTM-nél is egyébként idő volt, mire reagált, tehát mit tudom én, egy 10 másodperc, de itt abszolút semmi. Egyébként ő a 28. motorkerékpár a Peugeot-tól, legalábbis itthon. Ezt onnan is tudhatjátok, hogy mutattam az appot, és 28-ra végződik az alvásszám, úgyhogy logikusan követik, de mégse ismeri fel. Mondjuk azt nem próbáltam, hogy 27-tel vagy 26-tel esetleg működik-e. Na, majd megnézzük egyszer. Maga az üléspozíció az sportos. Én azt mondom, hogy számomra kényelmetlen. Tehát én 184 centi vagyok, és nekem szörnyen magasan van a lábtartó, majd erről látni fogtok külső felvételeket is. Nekem magasan van a lábtartó, a fékkar és a váltókar az szerintem lehetne távolabb, bár ezt gondolom lehet állítani, ugyanis a legtöbb motoron lehet állítani. Maga az üléspozíció meg a lábtartás az, amit látjátok, nagyon hegyesen áll a térdem. Hosszú távon azt mondom, hogy ez nem kényelmes, tehát egy ilyen 50-60 kilométert oda és annyit vissza még ki lehet bírni vele, de ezzel túrázni, elmenni szerintem fárasztó tud lenni. Az ülés az azt mondom, hogy miután így, hogy hazaértem és most ülök rajta, úgymond először normálisan, viszonylag kényelmes, de a hazautat nagyon megszenvedtem. Mint mondtam, a lengéscsillapítása nem rossz, de azért nem is tökéletes. Nagyon mondjuk összehasonlítási alapom nincsen, hogy miket tud egy hasonló kaliberű motor. De tény, hogy ezzel belemenni egy kátyúba, kirázza a herét a szádból, úgyhogy érdemes erre ügyelni. Amit látjátok, egyébként tényleg nagyon jó a fék, tehát nyomok egy erőset, egyből megáll. Illetve nagyon harapósan megy, tehát érződik ez az egyhenger, meg nagyon nyers az ereje. Tehát nem finomkodik annyira, nincs szerintem annyira agyon számítógépezve, mint a legtöbb motorja, meg ugye elfelejtettem mondani, értelemszerűen van egy fokozatjelzőnk, ami tök jó már így a mai világban, nem mintha nem tudnánk számolni, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, de ez hasznos ugye, hogy jelző, hogy most üresbe vagyok, meg hogy egyáltalán sikerült berakni üresbe, és tényleg szép hangja van. Amint látjátok, szedi a lábát, tehát gondolkodás nélkül 70-re felmegy. Úgyhogy én emiatt is szerettem volna főként kipróbálni, mert amellett, hogy Peugeot, tehát hogy nem egy átlagos motorról beszélünk, az egyhenger azért oda tesz, meg a design is az nagyon ott van szerintem. Amit nehéz volt megszoknom egyébként a Honda után, ugye a Hondánál itt van lent az irányjelző, a Duda pedig itt. Na most ugye itt a Duda lent van, tehát néha majdnem Dudát nyomtam irányjelzés helyett. De ez ugye szinte motoronként változik, úgyhogy ebben nem nagyon tudok belekötni, illetve szerintem a Dudának a gombja lehetne más színű, mit tudom én, egy picit, akár hogyha ezt a színvilágot választok, akkor piros, vagy szürkébb, vagy valami hasonló, hogy kicsit jobban elkülönüljön a műszerfalnál, de amúgy nincs vele probléma.
A kuplungot is meg kellett szoknom, ugyanis a Hondának ugye van ez a teljesen egyedi, nagyon finom puha kuplungja, hát ez utána olyan kőkemény volt, hogy fájt az ujjam, de már teljesen megszoktam, tehát nem tudom azt mondani, hogy kemény a kuplungja, mert normális a kuplungja, tehát minden motornak ilyen, kivéve a Hondáknak, azoknak ugye ki van könnyítve teljesen. Amit látjátok, ez a 165 kg, ez nagyon kis kezelhető. A gyári gumik szerintem jó választások hozzá, teljesen jó városi gumik. Nyilván nincsen sarkig koptatva, mert tehát csak egy tesztmotorról beszélünk, illetve nem hiszem, hogy bárkinek lenne itt 2,3 millió forintja kicsengetni azt, hogyha valaki kifikázik vele. Úgyhogy ez arra van, hogy bemutassuk, aztán aki, hogyha vesz ilyet, az nyugodtan úgy használja, meg úgy őrültködik vele, ahogy szeretne. Na meg amit meg kellett szoknom még, az a szélvédelem hiánya. Hát barátaim, átérzem a Nakedeseknek azt a mémjét. 80 fölött azért érzem, hogy rendesen húz a motor, főleg, hogyha szembeszelünk van, tehát innentől kezdve összeteszem a két kezemet, hogy van szélvédelem a motoromon. Úgyhogy le a kalappal a Nakedesek előtt, tehát ez egy autópályán szerintem vagy behorpad a mellkasod, vagy nem tudom. Utazó tempóra egyébként neki ez a 100, ami úgy a reális, úgyhogy őt autópályára semmiképp nem éri meg felvinni, mert nem is tudja azt a végsebességet, illetve kinyírjátok vele szerintem a motorblokkot hosszú távon. Egy 100-as tempó az szerintem bőven elég neki, max 110, annál többen nem kell menni vele. Ahogy néztem, olyan 140 a vége, de majd megnézzük, hogy valójában mit tud, illetve hogy milyen gyorsan lehet vele felmenni 100-ra. Egyébként így 2 nappal az EGRI út után azért kellemesebb már vele menni, meg ezeken az utakon is jobb, mert szerintem aki Eger környékbeli, meg Tiszató környékbeli, az tudja, hogy ott az utak azok katasztrofálisak. Már előre félek, amikor ezt vissza kell vinnem, mert valószínűleg megint szét fog menni a seggem. De így, hogy kicsit kipihentem magam, meg normális utakon megyek, teljesen kényelmes. A tükrök is egyébként használhatóak, tehát nagyon nem is kell állítgatnom rajta. Tudok, jól belátok magam mögé, látok oldalra. Úgyhogy annak ellenére, hogy picik, valahogy mint egy nagy látószögű kamera, olyannak tudnám elmondani, hogy a kicsi létére valahogy a teret úgy be tudja görbíteni, hogy nem zavaró, és látsz benne mindent, anélkül, hogy torzulnának a dolgok. Meg is érkeztünk Új-Mexikóra, a német autóbánra, no speed limit, minden. Szeretem egyébként ezt a részt, mert szerintem ahány motorom volt, mindig kihoztam ide, mert egy üres plac, és tényleg nem zavarsz vele senkit. No, hát megnézzük, hogy mit tud. Egyébként, amit látjátok, tényleg nagyon jó a kis egyensúlya, hát mennyivel 10-zel gurulok, azt kurva jó. Hát nézzük, mit tud a motor. Majd szerintem itt is megyek 2 kört, és akkor abból úgymond tudok szűrni egy reálisat, mert nyilván nem ehhez a motorhoz vagyok szokva, úgyhogy nem biztos, hogy tökéletes lesz az első indulás, de meglátjuk, hogy akkor mennyi a végsebessége majd most, illetve 0-ról 100-at hogy éri el, és akkor összevetjük majd egy ilyen kis ablakba, hogy a CBR-en mennyit tudott, az 500-as mennyit tudott, és ez mennyit tud. Na hajrá! Na, egyel meg vagyunk. Hát, hogy is mondjam nektek, tehát
Adjuk meg neki a 130-at, 130 a végsebesség, ezért is mondom, hogy autópályára nem való. Majd próbálunk egy jobb gyorsulást, mert párszor letiltattam, és ugye onnantól nem gyorsul. De egyébként szerintem jól megy. Meg nagyon jó hangja van. Baromi jó hangja van, tehát erre még ráraksz egy ilyen utána gyártott dobot, ez kész. Na, próbáljunk meg még egyet, most csak 100-ig megyünk. Na, ez szerintem jobban sikerült. Jaj, tényleg meg még egy ABS-t megnézzünk, hogy fog rajta. Hát azt szerintem egy ilyen 100-as tempóról akkor megnézzük. Hát vagy 90-ről legyen a 90, innen a bójától mennyi idő. Ez gyors volt. Hát ez nem sok távolságra, az képest 90-ről mentem, egy 20 méter lehet. Az szerintem szép teljesítmény. Még egyébként motoron nem próbálgattam ezt így, de szerintem nem rossz. Ahhoz képest tényleg, hogy egy tárcsás, nem is kell rá több, mert fejre állsz. Na, srácok, hát én azt mondom nektek, hogy ez egy szuper motor. Nyilván megvan az ára, inkább tényleg így a KTM-ekkel vetekszik, ahogy néztem az árlistákat. Mindenkinek szíve ugye eldönteni, hogy mit preferál, melyik márkát, illetve hogy mennyit szeretne rá kiadni. Vannak olcsóbb motorok, vannak drágább motorok, tehát nem tudunk egy Kiwait, egy Hondát, egy Suzukit, egy Kawasakit, vagy akár egy BMW-t összehasonlítani, tehát így ugrálnak az árkülönbségek. Mindenkinek megvan az előnye, hátránya, tehát akit ez a motor fog meg, az ezt fogja megvenni. Engem a Honda fogott meg, és valószínűleg hondás is maradok, mert nekem az egyik legmegbízhatóbb márka egyébként. Viszont, hogy ne csak nyáladzak itt mindenféle jóságról, itt a napraforgós mellett megállok, és elmondom nektek azért a negatívumokat is, amit tapasztaltam a motorral kapcsolatban. Hát az első, ahogy megállunk, az a lábtartó, vagy stander. Szerintem szörnyen rossz helyen van, amit látjátok, itt van a lábtartóm alatt. Tehát ezt vagy sarokkal szenvedem ki, mire kinyitom, vagy ugye így benyúlok, és akkor így nyitom ki. Úgyhogy nekem ez kicsit fura. Picit hagyom járni, hogy most gyorsulgattunk, akkor járjon. Úgyhogy ez az első, ami feltűnt. A másik, amit már láthattok is alapjáraton, az a tükörnek a remegése. Szörnyen rezonál a tükör. Amikor elindulsz vele az a városi tempóba, tehát ez az 50 körül, 50-60 körül abszolút nem rezonál. 90-től viszont megint annyira rezonál, hogy szinte használhatatlanná válik. Nem tudom, hogy mi okozza ez, de elég idegesítő tud lenni. A harmadik dolog, amit felhoznék, azok az illesztési hibák. Picit a Teslára emlékeztet, mert ott láttam hasonló problémákat. Például ezt tegnap vettem észre, itt tök szép minden, itt van egy pici hézag. Jó, tehát nem a világ vége, de hogy ez a panel, tehát itt passzol, itt meg van benne valami. Egyszerűen nem akarott összeállni. Illetve, amit mondott nekem a cégvezető is, az ez. Tehát mondták, hogy mint említettem, ez a 28. modelljük, és ennél jött először az elő, hogy valamiért az akkumulátortól nem fér el ez az idomrész, amit én magam se értek, hogy miért. Mondta, hogy már azt hiszem, hogy cseréltek akkumulátort is benne, gyári van benne, és egyszerűen nem fér el. Egyébként levettem ezt a panelt megnézni, mert konkrétan 2 torszkulcs fogja. Próbáltam rájönni a mi voltjára, nem jutottam sokra. Pedig belevaló az akkumulátor, tehát elfér a helyén, viszont ugye itt az idomnak ugye ez a fekete rész, hogy beljebb esik, ugye
befelé domború, és egyszerűen felfekszik az aksira, és emiatt nem passzol. Nyilván ezt így nem fogják szerintem eladni, tehát orvosolni fogják a problémát, csak most a tesztvezetés miatt erre nem volt idő. Úgyhogy én ezt mondanám még így negatívumnak, ezek a kisebb, nagyobb illesztési hibák, amit látjátok, erről tökéletes. Ezek ilyen kis szőrszál hasogatások. A másik viszont az az applikáció. Tehát ez botrány, hogyha tudja ezt és van hozzá alkalmazás, nem működik. Tehát ezt nem is értem. Egy nagyon hasznos funkció lenne, de akkor minek kellett belerakni? Tehát nem értem. Egyedül tényleg annyit tudtak, hogy összekapcsolni a telefonnal, és akkor kijelzi, hogyha hívnak, de ha nem nézed non-stop a műszerfalat, fel se fog tűnni. Ha megnézed is, akkor most mi van? Hívnak, hát majd félreállsz, az kész. Hát már nem tudom, hanyadiknál tartunk, de az utolsó, ami pedig nekem még probléma, ez a kijelzőnek a sötétedése és világosodása. Most azt mondom, úgy elmegy, de amikor sütött a nap, ugyanilyen volt a kijelző, és nem értem, tehát látjátok, itt van ez a szenzor, ami ugye a telefonokon van, ez néz ugye a sötétséget, tehát fényérzékelő konkrétan. Mintha nem működne tökéletesen, például mondjuk az Androidokon sem működik tökéletesen, de megcsinálhatnák valahogy, hogy oké, legyen akkor egy fél perc késés, de álljon már hozzá ugye a fényerőhöz, tehát hogy nappal lássam, amit látni akarok, éjjel pedig ne vakuljak meg tőle. Úgyhogy ennyi kritikát tudok elmondani összesen a motorról, egyébként minden más szerintem rendben van vele. Nyilván ez a bumszli világítás még, ami úgy kicsit kicsúfoskodik belőle, de összességében szerintem egy szép motor, és egy jó motorról beszélhetünk. Mint mondtam, az ára az átlagnál egy picit magasabb, de most ez attól függ, honnan nézzük az átlagot, tehát drágább, mint egy Honda, olcsóbb, mint egy BMW, KTM árban van körülbelül. Jó, meg még amit nem is mondtam nektek, ami még tetszik nekem gyárilag, az maga ez a kis védőrács itt a hűtőbordára, hogy a kavics meg társai ne basszák szét. Úgyhogy szerintem ez megint egy jó lépés itt a Peugeot-tól. Szóval én azt mondom összességében, hogy ez egy jó motor, körülbelül egy olyan 175 centis embernek tudom elképzelni, tehát 180 felett ezt semmiképp nem ajánlom, mert baromi kényelmetlen hosszú távon. Úgyhogy én szerintem elmondtam mindent. Végszónak pedig hadd köszönjem meg a lehetőséget még egyszer a Lubricants Hungary Kft-nek, hogy megkaphattam ezt a motort 3-4 napra így tesztvezetni. Nagyon jó élmény volt, hosszú volt az út Egerig, de szerintem megérte, mert nem egy mindennapi motorról beszélünk, illetve köszönöm ismerősömnek, ővele csináltam annó az RD80 kávérészeres átalakítását is. Ő adta át egyébként a kontaktomat, mert Vásárhelyen a cross versenyen pár hónapja kint voltak, és kivitték azt hiszem ennek a kisebb motorját, és akkor sikerült leszervezni egy ilyen tesztvezetés majd a jövőben, ami most jött el. Úgyhogy mindkettejüknek nagyon szépen köszönöm ezt a lehetőséget. Ha minden igaz, hétfőn vissza is szolgáltatom nekik a motort, és ők pedig, ha jól tudom, még továbbadják tesztvezetni, illetve utána pedig gazdára fog kélni. És szerintem a gazdája nem fogja megbánni, mert amit látjátok, elég nyers. Ez egy nagyon jó motort fog szerintem kapni, és mint mondtam, annak ellenére, hogy most kínai a vlog, meg most pár rész rajta kínai, tehát már mi nem kínai itt a motorokon, tehát a Hondám is valószínűleg tele van kínai dolgokkal, a BMW és a KTM is. Itt egyedül ezek a kis apróságok, amit említettem, tehát ha tud Bluetooth-on alkalmazást kezelni, az nem működik normálisan. A tükörrezonancia, ami zavaró tud lenni tényleg nagyobb tempónál. És hát igazából ennyi. Meg ugye az ülés pozíció, de hát az ízlések és pofonok. Úgyhogy srácok, én Red Rider voltam, hamarosan találkozunk, még beteg vagyok, mint a szar. Ezt a videót is ezért vettem fel ennyi vágással, mert köhögök non-stop. Úgyhogy hát amint helyre jöttem, igyekszem pakolgatni kifele a vlogokat. Én Red Rider voltam, széles utat nektek, sziasztok!